eladó exkluzív, újszerű lakás Sopron egyik kedvelt részén. Ha egy azonnal költözhető, igényesen berendezett otthont keres, akkor ezt a lakást érdemes megnéznie. A 90 négyzetméteres első emeleti lakás nappaliból és 3 külön nyíló szobából áll, így családoknak és otthoni munkavégzéshez is kiváló választás. A két egyenként 8 négyzetméteres erkély kellemes pihenőhelyet biztosít, ahonnan zöld környezetre nyílik kilátás. A modern fürdőszobában kád és épített zuhanyzó is helyet kapott, emellett külön WC szolgálja a kényelmet. A házközponti egyedi mérésű fűtés gazdaságos, a lakás pedig teljes bútorzattal eladó. Igény szerint zárt teremgarázs is vásárolható hozzá tárolási lehetőséggel. Irányár 94.900.000 forint. Ha szeretné megtekinteni ezt a kiváló soproni ingatlant, hívjon bizalommal a 36 70 716 74 44-es telefonszámon.